Sziasztok, üdvözlök mindenkit a Mindsplit 5. részében. A mai videóban a szorongásról lesz szó, egész pontosan az én szorongásaimról és arról, hogy hogyan szoktam őket kezelni. Kezdeném egyből egy érdekes tényel. Egyébként minden videóm előtt van egy ilyen kis apró mini szorongásom, hogy majd a barátaim, a családom, a szüleim mit fognak meggondolni az adott videóról, de ezen általában hamar túl szoktam lendülni, és el is tudom kezdeni az adott videó felvételét. Viszont van olyan is, amikor ez nem sikerül, és olyankor én látni szoktam a videóban, hogy az elején még zárkózott vagyok, és szépen a végére megnyílok. Gondolkoztam már azon is, hogy lehet, hogy egyszerűbb lenne úgy felvenni a videókat, hogy csak elindítom a felvételt, és elkezdek teljesen random dolgokról beszélni, és amikor már azt érzem, hogy megnyíltam, akkor elkezdek az adott videónak a témájáról beszélni. De a szorongás. Nálam ez szerintem egészen 5.-6. osztályig vezethető vissza, tehát egy pár negatív élmény. Arról is készítettem videót, ezt ide bekártyázom majd nektek, hogyha valakit érdekel a backstory. A 6. osztályt megismételtem, és akkor bekerültem egy másfajta közegbe, és akkor másnak éreztem magamat. Akkor ez okozta a legtöbb szorongást, bár akkor még nem tudtam, hogy erről van szó. És annak igazából semmilyen más negatív hatása nem is volt azon kívül, hogy másnak éreztem magam, és féltem emberek közé menni. Ez, hogy félek emberek közé menni, ez velem maradt, és talán emiatt váltam igazán introvertáltá. Ez a szociális szorongás, ez mai napig jelen van az életemben is. Részben emiatt nem szeretném mutatni az arcomat, mert nem szeretném, hogyha felismernétek az utcán. Nem azért, mert ezzel bármi baj lenne, hanem azért, mert szeretném elkerülni a kellemetlen helyzeteket. Jelenleg legalábbis ezt érzem így a legbiztonságosabbnak, de idővel ez majd biztosan fog változni. Szorongás egyébként bármi ki tud nálam váltani. Az a lényeg, hogy túlgondoljak valamit. Ha elkezdek valamit túlgondolni, akkor onnantól kezdve nincs megállás. Beleragolok egy ilyen túlgondolás spirálba, és olyankor általában iskolában is kénytelen vagyok elvonulni, mert nem tudok mit kezdeni azzal, hogy túl sok inger ér egyszerre. Ha úgy kezdődik el ez az egész, hogy otthon vagyok, akkor vagy elmegyek sétálni, vagy elmegyek fotózni, vagy játszok, vagy zenét hallgatok. A videójátékozás egyébként az utóbbi időben már nem szokta csökkenteni a szorongásomat, sőt abban az esetben, hogyha másokkal játszok, akkor csak még inkább a nyomást szoktam érezni, és akkor nagyon hamar elfáradok mentálisan. Legjobban egyébként fotózni szeretek, az ilyen terápiám, és abba tudom a legjobban ezt levezetni. De minden jobban van valami rossz is. Van egy stockfotó oldal, ahová aktívan töltök fel képeket, ezt Pexelsnek hívják, ott nemrégiben léptem át a 100 millió megtekintést, és a sok megtekintéssel való küzdelem az nem nagyon szokott menni. Szóval nem igazán tudja feldolgozni az agyam ezeket a hatalmas számokat, és az utóbbi időkben egyébként ezt szokta a legtöbb szorongás okozni. Mert nem tudom elképzelni, hogy ez mennyi ember. Sajnos nem a sikert élem meg, hanem a sikernek a súlyát, ami eléggé nehéz szokott lenni. És egyébként ezért szerettem meg a YouTube videók készítését is, mert itt kisebb számok vannak, és ezeket még kényelmesnek érzem. Alapvetően nem akartam YouTube videózással foglalkozni, továbbra is úgy gondolom, hogy nem szeretnék, de a videóknak az elkészítési folyamatát azt nagyon szeretem. Ebből kifolyólag még sok videó várható a jövőben, és az évnek a hátralévő felében megpróbálok hetente legalább egy hosszú videót is feltölteni. Szeretnék még ehhez a szorongásos témához hasonló videókat, ilyen mélyebbeket, meg szeretnék majd több dolgot is kipróbálni. De összességében nem azért csinálom, hogy sokan nézzenek. Valamilyen szinten készülök is erre, mert hogyha valamiben sok időt is, energiát, mert munkát fektetek, akkor egy idő után úgyis be fog jönni. De nem nagyon gondolkoztam még ezen, hogy mit csinálnék akkor, hogyha YouTube-on is így véletlenbe futnék. Hogyha egyébként saját magatokon is tapasztaljátok a szorongásnak bármilyen tünetét, én most elmondom nektek a sajátomat, én a melkasamon szoktam nyomást érezni. Régebben nem ismertem fel a szorongást, és nem is nagyon foglalkoztam vele, emiatt segítséget sem kértem, viszont ez a legnagyobb butaság, amit csinálhattok. Ha bármilyen tünetet is észleltek, akkor kérjetek segítséget. Nem szégyen az sem, hogy szorongtok, és segítséget kérni sem szégyen. És könnyebb segítséget kérni, mert hosszú távon semmi jó nem fog abból származni, ha szorongtok. A lényeg az, hogy kezeljétek valamilyen formában, menjetek el ti sétálni, rajzoljatok, énekeljetek, hallgassatok zenét, vagy találjatok valamilyen olyan foglalkozást, amiben ki tudjátok élni magatokat, amiben le tudjátok vezetni a felgyülemlett feszültséget. Mert hogyha le tudjátok vezetni azokat az ingereket, ami később a szorongást okozná, akkor nem fogtok szorongani. Én legalábbis ezt tapasztaltam. Volt egy időszak 2024 nyara, amikor elég sokat utaztam, az egy ilyen kétoldalú történet volt, mert az utazás, maga az utazások azok nagyon jó hatással voltak rám. Viszont talán az volt az a nyár, amikor a legnagyobbat fejlődött a Pexels oldalon, ami azt jelenti, hogy akkor fotóztam a legtöbbet, és egyáltalán nem figyeltem oda arra, hogy ez mentálisan milyen hatással lát majd rám, és csak nyomtam, mint egy robot. Ez senkinek sem ajánlom, mert amikor később rátok zúdul ennek az egésznek a súlya, az nagyon rossz lesz. Tartsatok szüneteket, és mindig a mentális egészségetek legyen a legfontosabb, mert nagyon könnyű ebbe az ördögkörbe beleesni, hogy látjátok a számokat, és akkor még többet akartok mindig. Én megpróbálok erre odafigyelni, és miután a fotózás az egyik olyan kedvenc szabadidős tevékenységem, amiben a legjobban le tudom vezetni a szorongást, szeretném, hogyha tudnék ugyanúgy hobbiként is tekinteni rá, és nem csak munkaként. Mert ha átalakul teljesen munkával, akkor már nem okoz olyan sok örömet, mint amikor csak hobbi és szórakozás úgy csinálom. Egyébként többen megküzd szorongással, mint gondolnátok, szóval egyáltalán nem vagytok ezzel egyedül, nem vagyunk egyedül ezzel. Ezért készül ez a videó is, mert tudom, hogy sokan vannak még köztetek, akik szoronganak, és hogyha minimálisan is segítesz bárkinek, akkor én már elértem a célomat. Hogyha
esetleg ez a videó segít felismerni azt, hogy szorongsz. Akkor én elértem, hogy elindulj azon az úton, ami változás hozhat ilyen téren. És talán ez a legfontosabb. Most ezt hiszem, hogy így hirtelen ennyi a szorongásról. Igyekszem még ehhez hasonló videókat is készíteni. Ilyen mélyebb hangvételűeket. Köszönöm szépen, hogy meghallgattatok. Sziasztok!